Akkor felvétel indul. Kombinó, Széll-Kálmán tér, gyerünk. Sziasztok! Rikári vloggal jelentkezem, 4-es 6-ossal fogunk közlekedni, itt ezzel a kombinóval. Azt írja, hogy most azt írja, hogy Új-Buda központba megyünk, az előbb kocsi színt írt, hát micsoda szerencsénk van, hogy most nem a kocsi színbe mehetünk, hiszen nemrég onnan jöttünk, becsukjuk a néni előtt az ajtót, és mivel a holdfény jelző szabadot jelez, ezért gyorsan elindulunk. Kiírjuk a sebességet ide az alsó sarokba, egyébként annak örömére közlekedünk a 4-es 6-ossal, hogy ugye most már vágányzárban a 4-es 6-oson megpróbáljuk felidézni azokat a boldog időket, mindjárt kisiklunk, felborulunk és rekonstruálunk különböző baleseteket itt a OpenBVE platformon, vagyis hogy játékban. Egyébként most itt nyomjuk neki, mert haladni kell, mert a menetidőt azt tartani kell, viszont közben ezt meg kell mutatnom, hogy közben itt menet közben isszuk meg megint a kávét, mert hogy a végállomáson nem volt idő kávézni, úgy meghajtott minket az irányítás. Közben itt elhaladunk a Lada mellett, meg a benzinkút mellett, és megpróbálunk pontosan megállni. Hát ez nem biztos, hogy sikerül, mert Rikári ugye vakegér, hát nem is nagyon sikerült. Hopp, elütöttük a gyalogost az ebrán. Megyünk a bőribe. Na mindegy, hát ennyi belefér. Ugye most mi nem állunk be tankolni, mert hogy a kombinót azt nem kell tankolni, de hanem inkább felvesszük az utasokat. Most kinyitottam egyáltalán az ajtót? Kinyitottam az ajtót. Pedig még józan is vagyok, ugye már tényleg régen volt ittas vezetős vlog is, majd olyat is kellene csinálni. Hát menjünk tovább, nem látom a holdfényjelzőt, de biztos szabad. A gyalogosok nem jöttek, nem ütöttünk el senkit, úgyhogy megyünk itt a retro jármű találkozón, ebben ezen a pályán ugye igazi retro jármű találkozóban, Lada Icarus 211-es régi Suzuki, Skoda, itt lehet menni. Itt mennyivel lehet menni? 20-szal, hát mi most 45-tel megyünk, hát az majdnem 20. Tartani kell a tempót, mert késésben vagyunk, a kávét is azért most isszuk meg, mert a végállomáson, ugye mint mondtam, nem volt rá idő. Rikári 4-es 6-ost vezet. Kicsit furcsa, mert én nekem itt ugye le kellett vennem a hangot, az ahhoz, hogy ti jól halljátok a hangot. Itt közben kísérletezgettem, ha én ugye a kontroll hangot hallom, akkor gyakorlatilag az nagyon belezúg a kimeneti hangba, és ezért én most némában játszom, de ti remélem, hogy halljátok a játéknak a hangjait. Na menjünk, mielőtt vált a holdfényjelző. Ezen még átmegyünk ám. Az előbb megfigyeltem, hogy szabad volt a holdfényjelző, és közben a gyalogosoknak meg keresztbe zöld volt a lámpa. Na most egy kicsit menjünk normálisan, ne gyors hajtsunk. 46-47-tel megyünk, azt hiszem 50-ben szabad. Ha minden igaz. Ugye legalábbis Budapesten annyi a villamosoknak a megengedett sebessége. És hát, hogy itt mennyi, azt én nem tudom. Ugye ehhez a részéhez nem értek, és hamarosan a többi részéhez sem fogok érteni. Ugye ez ilyen, legyen a búcsú menetem mi a fenén. De lehet, hogy nyitott ajtóval megyünk. Na. Na nézzük, hogy most mit csináltunk. Most mindjárt megállok. Ott a táblánál megpróbálok egyszer végre pontosan megállni. Hát annyira nem sikerült. És megnézzük a külső. Nem mentünk nyitott ajtóval, de akkor mi volt az az F4, ami ott világított. Na mindegy.
ezzel nagyon nem törődünk, záródnak az ajtók, kérem vigyázzanak, a hévtől ne szaladjanak, mert szabad a holdfényjelző, menetidő van, tartani kell, itt integetünk a boráros téri hajléktalanoknak. Na itt például egy 30-as van, de mi már 40-nel megyünk, úgyhogy fékezünk egy kicsit. Ők már föl is van oldva, de az a váltó, a utcai váltó, az 15-ös, hát most az jó lesz 28-nak. Na kérem szépen, közben követjük az előttünk haladó kombinót, behoztuk a késést, nagyon ügyesek vagyunk. Ugye előttünk halad a másik kombinó. Itt láthatjuk, és ilyet még nem is tapasztaltam egyébként ebben a játékban. Ja, várjatok, rossz oldalon nyitottam ajtót? Hogy van ez? Ja, azt el is felejtettem, hogy bal meg jobb oldali ajtók vannak, és rossz gombot nyomtam. Na látjátok, kiestek az utasok a két villamos vágány közé. Rikári miket csinál itten? Jó kis jó kis durva menet ez. Na hát ez van, úgyis már kifele lóg a szénám a BKK-ból, most már csinálhatok ilyeneket. Akár összetörhetem az utasok testi épségét is, na ezt most jól megmondtam. Nagyon szépen beszélek magyarul. És akkor... Ugye nagyon régen játszottam ezzel a játékkal, és már elfelejtettem, hogy melyik gomb micsoda. Egy párat megnéztem, de a jobb baloldali ajtó témát azt teljesen kiment a fejemből, csak nyomkodtam, hogy ajtó. Pedig hát ez teljesen egyértelmű. Képzeljétek, ha a villamosvezetők is így csinálnák. Megjönnének Szabiról, Pintyőkös ott megjönne Szabiról, és akkor össze-vissza nyomkodná a KCV-ből a gombokat. Nem biztos, hogy örülne neki a utazóközönség, meg a BKV. De szerencsére Pintyőkös volt nem így vezet, mint én. Mondjuk valószínűleg már nem dolgozna ott, ha így vezetne, mint én most ezen a kombinón. De hát most így most nyomunk egy kombinó menetet, ugye Corvin negyed következik, és hát vágányzat, azt se tudom, hogy hol jár a villamos, pedig elvileg én csináltam a menetrendjét, de rohadtul nem érdekel. Ez volt az utolsó, nem azt mondom, hogy komolyabb projektem, mert nem olyan komoly projekt egy 4-6 vágányzár, de kurva nagy meló. És ebben a hónapban 5 is van, egyébként a BKK-tól való távozásom közvetlen kiváltó oka ez az 5 vágányzár volt, meg amilyen körülmények között ezeknek a menetrendje készült. Egyébként le a kalappal a főnököm nagyon sokat segített, de hát még így is túlzás volt ez a munkamennyiség, meg minden más, ami mellette volt. És ez a része nem titok, hogy ezt tette be a kaput, ez volt az utolsó szög a pohárban, hogy megint ilyen jó magyartalanul fogalmazzak. És akkor most megyünk a Baros utcai megállóhoz, vagy de hol van a Baros utcai megálló? Ez a Baros utcai megálló. A 32-esek tere, ami a 32-es gyalogezredről, Budapest annó házi ezredéről kapta a nevét. Mária Terézia idejében alakult, és akkor itt most megállunk. Amúgy azt hiszem, hogy az igazi 4-es 6-os az most idáig jár, és ott szembe velünk ott van egy kúszóváltó. És innen tovább közlekedik a 4-es 6-os pótlóbusz. Amúgy ugye Európa, de lehet, hogy a világ a legnagyobb forgalmú felszíni normál jellegű villamosvonalán járunk, ami nem tramtrén, nem félig metró, nem könnyű metró. Valami több mint 800 indulás van egy nap, mármint egy normál munkanap. Most ugye iskolaszünet van, úgyhogy ilyenkor nincs annyi. Most nem tudom fejből, de már nem is fogom tudni. Ha még ott dolgoznék pár évet, akkor tudnám.
de nem fogok ott dolgozni pár évet. Úgyhogy a legnagyobb forgalom, és a pótlásnál meg több mint 1000 indulás van, hiába van iskolaszünet, mert ugye egy villamoshoz nem elég egy pótlóbusz. Másfél percenként indul, ha jól tudom, a pótlóbusz. De azt meg tudjátok számolni a futárba, hogyha bementek, akkor meg tudjátok nézni, hogy pontosan hány percenként jár. Ha valós idejűben nézitek, nem lesz annyi, mert úgyis mindig lesz lerohadás, késés, hozé. De ha mondjuk megnéz az ember egy következő napit, amiben még a menetrend szerinti van, nem a tényadat, akkor abban bizony csúcsidőben elég sok menet található. Tudjátok mit? Feladom nektek házi feladatnak, írjátok meg ide kommentbe a lelkesebbek, és vagy mondhatnám úgy is, hogy elvetemültebbek, ki melyiket veszi magára, számolják meg, hogy hány indulása van a 4-es 6-os pótlónak egy munkanapon. Na, kíváncsi vagyok, hogy ki fogja eltalálni. Egyébként tudom fejből, de direkt nem mondtam. Mert nem csak azért, mert hát mondjuk ez szerintem nem titkos. Na, ide beállunk szépen a Blahára. A Blahán, ott szúrt meg engem az anyám. Néha arra haladok, néha most is könygázra fakadok a Blahán. Egyszer ott végzem talán. Ez egy igen kemény világ, ez egy igen kemény világ. Bom, szibom, bom, szibom, bom, szibom. Nem volt rum a kávémban egyébként. Közben figyeljük itt a holdfényjelzőt, mert tartani kell a menetidőt, nagyon lemaradtunk az előző előtt és előző után, és kezdenek sokan lenni. Na, most nem várjuk meg a babakocsis anyukát, 2 perc múlva, vagy bocsánat, 3 perc múlva jön a következő villamos. Vagy inkább most itt haladunk. Majd menjen a kollégával a néni. Így. Beérünk most már a körúti kocsmanegyedbe, ugye balra tőlünk található a buli negyed, de hát itt van a körúton a vége, és ugye ez a része a körútnak, már ez az Erzsébetvárosi, Terézvárosi része, ez már igencsak a buli negyed szélének számít, és elég sokat bandáztunk is itt annak idején. Veselényi utca következik. Bár biztos mondja a néni is, csak én azt nem hallom. Veselényi utca. Na. Jaj. Tehát egy ilyen kis reggeli csúcsidei menetet tolunk itt a 4-es 6-oson. Most már így a Veselényi utca környékén kezdek belejönni. Az elején elég nehezen ment, de közben a kávém elfogyott, úgyhogy telefonálni kell a Moszkvára és a Szélkalefra, hogy hozzanak már ki nekem egy kávét, meg kevés volt. Na és akkor nyomjuk itt neki a történetet, továbbra is ilyen retro járművek, régi Suzi, régi Opel, Lada, Skoda, van itt minden. Nem kéne megállni a holdfényjelzőnél, mert éppen vált. És megint kezdjük utolérni az előttünk lévő kocsit. Nagyon helyesen. Ugye úgy szeretünk közlekedni, mint az egyszeri járművezető, hogy a másiknak a seggébe, és akkor nincsenek sokan a mi járatunkon. A mögöttünk levőt tömik ki az utasok. Azt persze az utasok nem szeretik, meg az irányítók se. Meg senki se, hát kivéve olyan járművezetők, akik így vezetnek. Szerintem azért nem ez a jellemző. A többség próbálja tartani a menetrendet. Több-kevesebb sikerrel, és nyilván nem csak rajtuk múlik, hanem az utasokon, a forgalmon és minden máson. De én most ilyen beleszaros járművezető vagyok, mert a felmondási időmet töltöm. Úgyhogy én most megyek a másiknak a seggében. Oktogon, az egyik ütemben idáig fognak járni a villamosok. Átmegyünk a Kisföld alatti fölött. Jaj! Na, mi van, haver?
Hagyd már el a megállót. Én akarunk beállni a megállóba. Látjátok, így kell közlekedni. Másiknak a seggébe megyünk, nincsenek sokan, üres a villamos. Csúcsidőben. Na, Rikári azért tud valamit, mi? Na, itt az oktogonnál megvárjuk a holdfényjelzőt, az utasokat azokat nem várjuk meg természetesen. Jön a következő villamos, hát jó, nem 3 perc múlva, hanem 5 perc múlva, mert hogy -2-ben megyünk kb. Hát így a sebességkorlátozásokra azért úgy mérsékelten próbálunk odafigyelni. Ez 30-as volt ez a váltó, emelt sebességű váltó, hát 40-nel mentünk, de hát az most nem olyan sok. És úgy mutat a holdfényjelzőt, ti látjátok? Megállt. Itt meg kell állni. Nem kell megállni. Ja, nem kéne neki ennyire tolni, és akkor ugye nyilván jól váltana a holdfényjelző. Egyébként nagyon jó kis pálya ez. Én szeretem. Mennyi piros-fehér Ikarusz? És a kollega az megint nem nagyon akar ki kászálódni a megállóból. Meg ajtót se zárt. Úgy zár ajtót. Nézd már, az 4-es 6-os, ez tudott valamit, aki ezt a játékpályát csinálta, hogy vágányzár lesz, amikor én itt játszom. Nyugati pályaudvar, az ajtók a jobb oldalon nyílnak. Na, jó kis pálya ez az egyik kedvencem. Igaz, hogy másikkal nem is nagyon játszottam mostanában, meg ezzel sem nagyon. Jaj, elszalasztottunk egy lámpát, na most megint nyomni kell neki, hogy utolérjük a kollégát. 4-es 6-os villamos verseny lesz a címe a videónak, lehet. Na. Azért most megállt jel ez a holdfényjelző, úgyhogy megvártunk pár utast, de a többiek azok itt maradnak. Azok 4 perc múlva a következő kocsival közlekedhetnek tovább Buda felé. Tudtátok, hogy régen a Víg Színháznál is volt megálló? A Visegrádni utcán? Az ott van. Valamelyik. Na mindegy. Ne keverjem ennyire bele magam, de itt a Víg Színház az nincs is meganimálva, vagy lemodellezve. Csak ilyen egyszerűsített a vonal, de mondjuk ezért jó. Tehát nem valós idejű, de viszont így viszonylag gyorsan végig lehet rajta menni. És nem olyan unalmas, mert azért valós időben azért kicsit lehet, hogy így játékélményben unalmasabb lenne. Most ne felejtsük el, jó oldalon nyissunk ajtót, megint majdnem elbasztuk a gyalogosokat. És most itt van holdfényjelző? De az meg visszaugrik a végállomásra, tehát csak ez a nézet van. Hát vegyük úgy, hogy szabad a holdfényjelző, nem jönnek a gyalogosok, zárjuk az ajtókat, és indulunk föl a Margit hídra. Ugye itt is nagy munkálatok vannak most a valóságban, nem úgy, mint itt a játékban. Ugye sávlezárással itt a járdán vezetett kerékpárutat újítják föl. Mondjuk itt a valóságban nincs is ennyi sáv, de ez mondjuk mindegy. Egyel kevesebb van mindkét irányban. Azt hiszem sebességkorlátozás van a Margit hídonnál. Csak ott a váltó, nem? De én most megyek itt 40-nel. Szigetnél ugye a túloldalon kell megállni. Nincs lámpa. Egy kicsit, hát itt is gyorshajtottunk, 15 helyet mentünk 21-jel, de hát ennyi még talán belefér.
Itt is egy kicsit túlmentünk. Nem nagyon. 1-2 méter, 6 métert azt írja, de hát az a táblától van. Azt mondja, bezárhatom az ajtókat és indulhatok. Hát akkor záródnak az ajtók. A Budai hídfő következik. Föl vannak állványozva a házak, épül szépül Budapest. Átszállhatnak a H5-ös hévre, biztos mondja a néni itt közben. Átszállhatnak az ötösre. Meg már éppen, hogy elindultunk, már nyomni is kell a féket, mert bizony itt vagyunk az előző villamosnak a fenekében. Margit híd, Budai. Csináljunk egy ütközést? Azért azt inkább nem. Az nem egészséges. 4/6 Szél-Kálmán tér. De a másikon ott, ami szembe jön, azon 4-es van. Pont most áll át a nem Vágányzáriról a Vágányzári menetrendre biztos. Na tessék, megérkeztünk Budára. Budáról megyünk Budára, mit szóltok hozzá? Jaj! Remélem ma bemegyek dolgozni, remélem ma nem kell a 4-es-6-ossal foglalkoznom, mert nincs hozzá kedvem kurvára. Meg van egy csomó más dolgom. De mondjuk nem érdekel. Annyit csinálok meg, amennyi belefér. A megvárt liget következik. Ugye, felmondási idő alatt az ember már kicsit lazábban veszi a dolgokat. Az a baj, hogy a feladatok azok nem olyan lazán jönnek. Én meg azért annyira nem szarok bele, mert a kollégáimat nem akarom szarba hagyni. Na, 30-at. Betartottuk a sebességet, hát még ilyet. Milyen autó ez a kucka? Ez a Skoda hátulról, aha. Lehet neki nyomni. Sose érjük utol az előző villamost, aztán már megint sokan lesznek. Itt meg, na, satúfékkel megállunk. Ez a bepirosodott az a holdfényjelző. Ja, most még megyünk? Hát akkor mindegy, már elindultunk, akkor menjünk át a piroson. Nem számít. Nem szabad kapkodni, ha már becsúsztunk, akkor már végig megyünk. Nem lett baleset, kit érdekel. Ó, képzeljétek, ha így vezetnének az igazi villamos vezetők. Annak azban azért nem sok köszönet lenne. Szerencsére nem így vezetnek, ők tudnak vezetni, nem úgy, mint Vikári. Na, ott közben jön a 17-es, azon nincs vágányzár. Jó kis tátra, kéne integetni a kollégáknak minden szépen. Csak hát gondoljatok vele, hogy hányszor kell integetni egy szolgálatba, egy villamosvezetőnek, ha minden szembe jövőnek. Csak a 4-es 6-oson ilyen 30-valahány kocsi szokott kint lenni. Plusz még akkor jöhet szembe tanulójárat, meg ugye itt még a Margit körúton a 17-es is. Elfelejtettünk integetni. Hát látjátok, milyen kollegalitás. Szevasz haver, na most ennek integettem, mert ez jó haver egyébként. De ezt most kitoljuk a megállóból. Úgy érzem, mintha lenne egy ilyen késedelme a dolgoknak, mint a vasúti légfék. Így ebben a játékban, és hogy a villamosnál is ez igaz, pedig hát a villamos azért azonnal reagálni szokott a dolgokra. Hát ha elkezdem nyomni neki. Jó, meg
Csak persze gombokkal nyomom, tehát a kontrollert ilyen több, meg hosszabb nyomással tudom kezelni, nem úgy, mint a valóságban, hogy ugye így húzom előre-hátra. Ugye úgy azért egy kicsit más a történet. És megint ki kell tolni a megállóból a kollégát. Azért szép szintidővel teljesítettük ezt a menetet. Leszállóhelyről kitoljuk a kollégát, menjél hátra kihúzóba. Szél-Kálmán tér, végállomás. Viszontlátásra. Így, megálltunk egészen pontosan. Jaj, teli volt a kihúzó, azért nem tudott hátra menni? Nem, mert ez a másik kollega már kint volt itt a felszállóhelyen. Na mindegy, itt most megvárjuk ezért vagyok zöld a lámpa, tehát elméletileg mehetünk, csak kérdés, hogy hova. Hát teli van a végállomás és beenged. Most na, erre kíváncsi vagyok, hogy a teli végállomásra ráenged, hogy meddig mehetek. Icarus 4.15-ös, az sem mai felvétel, úgymond. Ja, hogy az tovább ment az 56-os vonalára. Nézzétek már meg! Ez milyen poén! Tovább ment a 4-es 6-os ki a Hűvösvölgy felé. Ott megy előttünk, látjátok? Ez tök jó, ilyet se láttam, még kurva jó ez a játék, nekem ez egyre jobban tetszik. Na így, mi? Ajtót nyitunk mind a két oldalon, mert nem működik a klíma, úgyhogy át kell szellőztetni az utasteret. Mi pedig megérkeztünk a Szél-Kalefra, hát mérsékelten sikeres utunk volt, de remélem, hogy nektek tetszett, én élveztem, közben megkávéztam, most meg megyek a gulágra még egy kicsit szenvedni. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, iratkozzatok fel, csatlakozzatok csatornatagnak, hogyha szeretnétek támogatni a csatornát, de akár szuperköszönetet vagy PayPal-t is küldhettek. Én pedig szuperül megköszönöm nektek még egyszer a figyelmet, Rikári voltam a vezetőállásról, sziasztok, csüssz!